Na, hello, szevasztok! Folytatjuk a Penumbra első epizódját. Ugye az előző részben meglehetősen megtréfált a hivatalos magyar lokalizáció, magyar felirat, mert eléggé pontatlan volt egy lényeges megfogalmazás, és a pontatlanság miatt elakadtam. Na, de sikerült tovább jutni a fúrógéppel. Fúrógép segítségével ide jutottunk. Na, de hol az az itt? Na, lássuk! Mint egy járat a pokolban, még sosem voltam ilyen mélységben. Szerintem én se. Most életemben nem jártam még bányában, de annyira nem is hiányzik, mondjuk. Azt el kell... Ó, várjál. Te, ez itt... Ó, oké. Wow. Néhány textúra sokkal magasabb felbontásnak tűnik, mint a többi. Mondjuk, ha megnézzük ezt, meg ezt, ugye? Tehát eléggé nagy a kontraszt. Pedig mondom, ez vanilla, tehát gyári verzió, nincs semmilyen textúra mod rajta. Talán csak nem reagálnak, na nem baj. Azt, mi ez a nagy kukac? Ha van itt egy nagy kukac? Ha megesz a kukac? Nézz oda! Oké. Tehát akkor futás van vissza, ugye? Csüssz! Ez hatalmas volt, bizony. Ez egy nagy kukac volt. Nagyon nagy kukac. De legalább szabaddá tette az utat. Ah. Zó. Suttogás itt is. A kapu zárva és nincs rajta kilincs. Hogy kell kinyitni? Firkantottam ismét. Teendők. Egy különös ajtó kinyitás nélkül. Nem tudom, hogy lehetne kinyitni. Vajon hová vezet? Nem tudom. Innen jött ki a kukac, ugye? Lehet, hogy csak képzelődöm, de mintha a meleg levegő jönne lentről. Meleg levegő? Igen? Igen? Oké. Azokkal ott valamilyen ipari finomítógép, rozsdás és használhatatlan. Szerintem nekünk nem oda kell menni. Feltételezem. Remélem több kukac itt nem lesz. Azok ilyen póktojások, vagy miatt az. Na, ott már egy köcsögpók ott van, látod? Ott van még több köcsögpók. Úgy is fogalmazhatnék, hogy jó a buli, csak túl sok a köcsög. Jó. Csak a pókok ne jöjjenek be ide. Az a baj, itt nincs ajtó, nem tudom ezt bezárni. Ez a kar nem tudom mit csinál, de mielőtt meghúzigálom, még körbenézünk. Hát itt úgy látom, hogy nem sok minden van. Felső polcokon, no, mintha ott sem lenne semmi. Oké. Okay. Vannak ilyen robbanó cuccok. Ez mit csinál? Várjál.
Nyomok itt egy mentést. Nem látom, hogy a karban merre vezetnek a vezetékek. Hogy kell kikapcsolni? Ezt nem lehet kikapcsolni. Valamit csináltam. Valamit csináltam. Hüha. Vezetéke. Azt mondta, hogy nem tudja, merre mennek a vezetékek. Ah, nein! Te köcsög! Ah! Folyamatosan vért veszed, de azért megmaradok. Az a baj, amit mondtam is korábban, a közelharci rendszer egy totális katasztrófa. Iszonyatosan rossz. Borzalmasan rossz. Úgyhogy messze nem... Ó, basszus kulcs. Ó, basszus kulcs. Várj, ez az izé megszűnt. Csipogni. Most jön még több póka. Ez már nem csipog. Totális katasztrófa a közelharci rendszer, iszonyatosan rossz. Hello? És ki kéne deríteni, hogy mit csináltam azzal a karocskával? Szerintem... Nem ezt nyitottam ki. De ember, üssél, amikor ütök! Nyomom a balegeret, mint egy hülye barom, érted? Lenyomva tartom végig, meg próbálom úgy húzni az egeret, ahogy kéne, de a játék, mondom, nem mindig regisztrálja ezt a dolgot. És emiatt ez nagyon-nagyon nehéz. Borzalmasan rossz. Sőt, ez nem kifejezés, hogy mennyire rossz. Ó, időre megy! Ah. Hú, ezek a pókok, ezek iszonyat... Itt. Mi ez?
Itt is vannak kutyulik? Célrészlet, 13-as járat. Igen. Kutyulik. Bányászláda. Ketrecnek tűnnek. Ide be tudom terelni a kutyulikat? Nem, mert nem tudom kinyitni. Hallom az egyiket. Ez jó ötlet volt? Ott látom a kutyulit. Nem tudom, hogy most... Aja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 j
Kutyuli, tessék megnyugodni. Célrészleg. Ott a nagy térkép. Ojaj. Oké. Okay. 12-es járat. Célrészleg, szelszámraktár. Csak még nem tudom, hogy mi lesz itt a fő feladat, mert gondolom itt is majd mindenhol... minden helyet be kell járni, de hogy pontosan mi itt a fő cél, azt még egyelőre nem tudom. Na minden jövök? He! Célrészleg. 12-es járat. Nézzük csak meg ezt a célrészleget, ez micsoda. Ez mi? Célrészleg. Vasbánya. Hát ez érdekes. Kommunikációs eszközök és zsákok. Van egy doboz, ezt lehet tologatni. Még sosem láttam ennyi zsákot. Legalább itt van fény. Bőséges. Ó! Erővágó. Csavarhúzó, ne? Ez a sztorihoz kellett, mert jött ez a narancssárga villanás. Vagyis ez a továbbjutáshoz fog kelleni. Magyarul. Itt nincs semmi. Néhány kacat nem érnek annyit, hogy átvágjam magam a szöges dróton. Tényleg? Még ezzel se? Nem éppen. nem éppen. Várjál már. De kell egy... Van egy biztonsági kódja. És az egész biztos, hogy az nem itt lesz. Abban biztos vagyok, hogy ez ennek a kódja. Akkor szerintem majd itt kell tovább menni, arra tippelek. De a kódot azt máshol kell megkeresni. C-részleg. Jó, tehát ott voltunk, akkor megyünk mondjuk a 12-es járathoz. C-részleg, finomító, 13-as járat. Várjál már.
Ó, itt több kutya is van, csodálatos. Ez... Mondtam neked, hogy nyugodj meg! Az Isten itt! Ott a másik! Üldözöttből így lesz üldöző! Kutyuli! Most hova fut? Aha, jó. Hívott segítséget a kis köcsögje. Ezt a mindenit. Nem baj, egyet eltettünk láb alól. Szélrészleg. Igen, onnan jövök. Igen, igen, igen. Várja, hogy vagyunk itt? Itt vagyok most. El kell menni a 13-as bejárathoz. Hm? Mit szóltok hozzá? 13-as bejárat. Gőzvezetéknek vannak jelölve, egy ilyen komoly sérülést lehet okozni, talán hasznomra válik. Zárom ide be a kutyákat és ereszem rájuk a gőzt? Meg lehet azt csinálni? Elméletileg igen, de csak ugye akkor tudnám becsalni oda őket. Hogyha úgynevezett hatókörön belül vannak, amikor elkezdődik ez a zene, ez a fura zene. De most nincs a közelben egyik sem, akkor... Ja, be tudok oda dobni a csalit, és akkor úgy el tudom intézni a kutyákat. Csak most szerintem nincs itt senki. Várj, nem innen jövök? 13-as járat. Le kell ellenőriznem, egy pillanat. Nem vagyok ebben most Nem innen jövök. Oké, ez... Ez egy ismeretlen terep. Jaj, ne! Meglazultak, talán kilöghetem őket, de attól félek, hogy élve maguk alá temetnek. Jaj. Megint pókok, ugye? Megint pókok. Nem akarok több pókok. Álta! Oké. Okay. Össze kell szednem magam, kösz. De igazából nem tudom, hogy merre kell menni. De jó. De jó! Szerintem nem arra. Ha tippelnem kéne, hanem megpróbálok erre akkor. De jó! Fúj, de undorító hangjuk van! Au!
Ennyi köcsögöt egy helyen hallod? Igen? Jujjujj! Ajajaj, még nagy omlás. Még egy nagy omlás vezetett volna a felszínre. Csodálatos ez. Csodálatos. Szegény barátaim, tőled nem messze nyugszanak. A jó barát segít a bajban, de a halott barát rossz társalkodó. Nyugodjanak békébe. Már csak szétszakadott oszlott testek. Basz? Ne! Nem tudom, hogy volt-e bármi értelme. Fogságba esett bányász utolsó szavai. Firkantottan bársos emlékeztetőt még jól jel. De most miért van ez az ellenség zene? Amikor nincs itt senki? Na mindegy. Na várjál. Miért van ez a zene? Idegesít? Tényleg? Most miért megy ez a zene? Jézusom! Még egy papír? Még egy marha húszszelet? Ja, oké. Így kell kimenni, aha. Na várj, akkor csináljuk azt, hogy felveszem az összes papírt, és utána kimegyek innen, hogy nyugodtan ez a jelenlegi zene nélkül csöndben el tudjuk olvasni. Na! Ott van még egy szetli, üres papír. Egy darab porfogó. Jó! Most már remélem, hogy le fog nyugodni a zene. Igen, jó. Amúgy szerintem a valahol az alagútban, a kis járban voltak kis pókok, és szerintem azt triggerelte folyamatosan a zenét. Na! Nem ez? Jegyzetek! A fogságba esett bányász utolsó szavai, 1972. február 24-e. Anna tudatában írom a sorokat, hogy a végakaratomként fognak szolgálni. Három bányásztársammal a felszínre vezető főtárnában rekedtünk, körülbelül 3 napja lehetünk itt. De a napfény hiánya és a kiszáradás miatt lehetetlen lenne megmondani.
Csak a remény tart minket életben, hogy mentőcsapatot küldtek utánunk. Eleinte mindannyian bizakodóak voltunk, de ez már a múlt homályába veszett. Elsőnek Renton roppant össze, még az első este folyamán. Mi csak feküdtünk és próbáltunk aludni, miközben a jajgatását és zokogását hallgattuk. Próbáltunk úgy tenni, mintha nem lennének közös problémáink, és ő lenne a gyenge, amiért ilyen hamar feladta. De az a helyzet, hogy nagyon is jól látta a helyzetet. Minden órával csökkent a túlélésünk esélye. Azóta nem beszélt sokat, viszont a mélységes elkeseredés rettenetes kórként fertőzött meg minket is. Bolondok voltunk, hogy nem hallgattunk a művezetőre. Ő az életével fizetett. Amikor számzárakat kezdett az ajtókra szerelni, azt hittük megőrült. Végül is csak mi vagyunk itt lent, minek kurda zárni egy olyan helyet, ahova egyébként is beléphetünk. Mindannyiunknak összeírte saját kódtáblát, és a lelkünkre kötötte, hogy elnevezítsük. Én talán egyszer, ha kivettem a szekrényemből, még mindig ott van, a legbiztosabb helyen. Gyakran kérdezgettük, hogy mi ellen kellenek a zárak, de sosem kaptunk választ. Rohadt idegesítő volt. Akkor reggel is el kellett mennem az őrült biológus irodájába, hogy megnézem a C-részlet kódját. A biológus irodáját kell megtalálnunk, hogy meglegyen a cég. Oké. A főnök minden bizonnyal tudott valamit a bányáról, amit mi nem. Néhány fickó furcsán kezdett viselkedni, nem kimondottan őrülten, csak úgy furcsán. Mondjuk néhányukat vissza akarták zavarni Európába a pszichiátriai kezelésre. Egyiküket sem ismertem igazán a 3 napja történt balesetig. A vegyi anyag raktárban voltunk, amikor az egyik normálisnak látszó tag elkezdett üvöltözni. Olyan átlagos üvöltözés volt. Nem bánok jól a szavakkal, szóval nem tudnám pontosabban leírni, hogy milyen hangok is voltak azok. Maradjunk az átlagosnál. Mindegy. A lényeg, hogy a megsebesített pár embert és szétverte a megsebesített pár embert és szétverte a berendezést, mielőtt lefogtuk. Amúgy semmi komoly nem történt, amikor elengedtük, rendben volt. Kicsit elszállt, de azért megvolt. Nem tudtam, hol járhat, a távolba fókuszált, az a tekintet. A napjaim végeztéig emlékezni fogok rá, bár már úgy sincs sok időm. A pupillái kitágultak, és mintha kitüremkedtek volna helyükről. Fekete és rémisztő szemek voltak. Aztán hirtelen elrohant, de még felkapott egy adag nagy erejű robbanószert. Tudtuk, mire készül, láttuk a szemében. Akiben volt erő, utána rohantak, de a fickó addigra már elkapta a művezetőt. Esélyesen volt szerencsétlennek. Csak 5-en értük el a kivezető járatot, de a robbanást már csak 4-en úsztuk meg. A liftakna ránk omlott. Bele sem merünk gondolni, hányan ragadtak lent. Azokat a szemeket láttam utoljára, mintha engem és csak is engem bámultak volna. Miles Staton. Tja. Tehát meg kell keresni ilyen biológiai labort, ugye? Voltunk tehát a... Ez a 3-asban, és a C-részlekhez kell a kód. Akkor nézzük még meg a 12-es járatot. C-részlek, szerszámraktár, igen, ott ugye jártunk a szerszámraktárban, az nyitva volt. Finomító. Tehát elvileg a finomítóba és a 12-es járatba még el tudunk menni, ugye? Jól gondolom? Itt balra, föl, balra, föl, balra, föl. Csak a kutyákkal az a baj, hogyha elkezdenek téged üldözni, akkor hiába dobsz el na, kőder, mi az magyarul, segíts már. Egy csalit. Azt nem fogja figyelembe venni. 13-as. Ez már zsákutca. Csodálatos.
Valahol... Aha! Finomító. Megnézhetjük a finomítót is, mondjuk. Előbb-utóbb úgyis minden helységet meg kell nézni. Abban egész biztos vagyok. Ez nem úgy ment, ahogy reméltem. Nem baj. Az egyik kutyus megvan. Itt van még egy. Nice. Nem volt jó az időzítés. Nem mindig jó az időzítés. Miért nem ütsz, amikor nyomom, mint az állat? Megint, egyszerűen nem hajlandó ütni. Nem tudom, hogy ez a csávóval, nagyon bosszantó amúgy. Ugyanazt csinálom, de a játék nem mindig adja be az ütést. Ezt kellett volna az előbb is, de a játék nem volt rá hajlandó. Na, nem baj, megvan. Ő is megvan. Csak ez nagyon-nagyon bosszantó, hogy a... Tudod, hogy jól csinálod. De a játék azt mondja, hogy nem. Miközben de. Tehát, hogy ez... Ezért mondom, hogy... tudom, hogy videón keresztül nem fog átjönni, de... az ember játszik vele, akkor észreveszi, hogy a közelharc az egy totális katasztrófa. Az van iszonyatosan rossz. De legalább van rá lehetőség, hogy... megöljük a kutyákat, úgyhogy igazából... nem panaszkodhatok ebből a szempontból. És ha minden igaz, most ezt a területet kipucoltam a kutyáktól. Tehát, hogy most ez így... ez a folyosó rendszerét, ez most kutyamentes övezet lett, ugye? Mert három kutyát tettem el láb alól, és szerintem három volt összesen. Aha. Nagyon jó. Ja. Nincs sehol kutyuli. Nagyon jó. Tökéletes. Tizenkettes. Jó, ilyen biztonsági ajtó. És nem tudok bemenni. Van 12-es járva vezető ajtó mögött, csak más úton juthatok be. Megtaláltam a papír, de hogy elnézem, erre nem értek semmiféle kódot. Ah!
Jó, hát akkor egy irányba tudunk csak menni. A finomítóba. Nincs semmilyen más lehetőségünk, a CD-szlekben voltunk. 13-asban voltunk, a 12-esben nem lehet bemenni, hát akkor már kizárólag ugye csak a finomító van, mint lehetőség. Na nézzük a finomítót akkor. Hát én nem számítottam ilyen fényes helyre. A szétszentség. Aprócska érdekesség. Ez most azonnal feltűnt, amint beléptem a terembe, az első dolog, ami nekem feltűnt, és pici zavarja is a szemem. Nézzétek meg a szalagoknak a animációját. Mennyire iszonyatos alacsony a frame rate. Még 30 sincs, ez olyan 15-20 FPS lehet? Ez az animáció itt. Ugye, mennyire, látod? A játék 60-nal megy, és a figyelembe veszed a szalagnak az animációját. Ajjaj. Igen, hát ez, igen. Ez lesz a középpont, ahol a bányából érkező követ összegyűjtik és finomítják. Ezek a dugattyúk a testem minden porcikáját apróra törnék. Szállítószalag. Hova vezet? Nem tudom. De tök jó, hogy ennyi fény van. Ez jó. Ó, nekem itten nyomogatnom kéne itten dolgokat? Nem lehet nyomogatni dolgokat. Ez volt. De lehet nyomogatni dolgokat, csak nem jelenik meg az ikon. Ez egy puzzle lesz. Az a lényeg. Aha. Értem. Mindegyik ezt a dugattyút, nem tudom minek. Igen, azt hiszem dugattyúnak hívta. Mindegyiket fel kell emelni, hogy gondolom át lehessen menni a szalagon. Ez egy puzzle. Oké. Azt a kettőt emeli. Azt emeli. Igen. Azt a kettőt emeli. Mi van? Hú, az ilyen puzzlékben én nagyon-nagyon béna voltam mindig is. Tehát az alsók csak leviszik ők, aha. Ó, basszus. Basz? Szerintem sikerült. És ide be lehet menni? Nem, ugye? Igen.
Na! Éh! Te fülöbb gyerek! Na! Fontos! Megtöltési útmutató! Haha! Igen, csak a tudatom mélyébe vájt képek hasonlíthatóak az elém terülő látványhoz. Visszatért az erőm! Kívánom, hogy én is ott legyek, de a körülmények nem kedveznek az ebbféle könnyelműsködésnek. De hamarosan talán változtathatsz ezen. Addig is mondd, hullánzanak a szállítószalagok a sziklateremben. Azt hiszem, tudom, hová vezetnek. Talán a mennyekbe, vagy valamilyen utópiába. Nem tudom. 45. 65. Jelző fényből már van 16 darabom. Az nem rossz, ugye? Semmi. Ez mi? Ez mi? Lezárták ezt a szalagot. Miért van itt ez a kivágás? Szerintem véletlenül az egyén nagy féreg, én örülnék a legjobban, mert csak a természet mivel lenne, de nem hinném. Várjál! Elég ingatag az a létetlen, valahogy lelökhetem onnan. Valahogy? Remek. Hát ez nem lesz olyan egyszerű, mint az amnéziában, amikor a... És ez mi? Tessék! Hogy? Jó, akkor próbálunk egy olyat. Ez érdekes. De én biztos voltam benne, hogy... Nem. Csavarni való. Tessék. Nem. Pedig oda kell felmenni, ebben biztos vagyok. Le kell nyitnom valahogy, hogy felmászhassak rá. Köszönöm szépen, Captain Obvious, köszönöm.
Oda csak úgy nem tudok fölmenni. És mi van, mi lenne... onnan, oda? És ha... várjál. Lehet, hogy... És Fülöp ezt miért nem tudja egyébként így megfogni, ha itt van az óra előtt és szabad mind a két keze? És hogyha nagyon ingatag az a létre, akkor miért nem? Nem értem, hogy miért nem lehet interaktálni. Lelökhetem. Hát azt próbálnám, öreg, de nem lehet. Tehát miért ad a játék olyan tippet, amit nem lehet kivitelezni? Ezt se értem. Na menj a... sejtem, mire gondolt a költő. Jó, tehát ott fönn szállítószalag van. De hogyha ez a megoldás, az nagyon gáz. De az ott az orra előtt, és akkor nem tudod megfogni, miközben hatalmas, több 10 kilós köveket is gond nélkül... na mindegy. Istenem! Jó. Csak az az egy megoldás létezik, amire a költő gondolt. Igaz, hogy még sok százféleképpen meg lehetett ezt volna oldani, de hé! Rájöttem, hogy mire gondolt a költő. Menj arrébb! De ez nekem miért jó? Wow, nice! Na, ezek az árnyékok, amit mondtam, ezek ilyen stencil árnyékok, nem, de Doom 3-ban. Csak a Frictional ezeket az árnyékokat OpenGL 1.4-jel csinálta meg, míg a Doom 3 ugye OpenGL 2.1-et használ. És egy kis technikai érdekesség. De én ezt a rácsot. Nem. Egy újabb akadály. Nem tudom, hogy ennek van-e értelme, de én ugye, én itt nem tudok bemenni. Már hogy ne tudnék bemenni. Hey, ezt miért nem tudom szétszedni? Nem ez lenne a logikus? Nem tudom, hogy ez miért jó akkor.
Logikus. Miért? Itt az erővágó. Mit nem lehet elvágni? Még mondja is, hát... Nem ez lenne a logikus, hogy akkor ezt itt szépen, ezt simán szét tudnám vágni. Gond nélkül. De nem, a játék azt mondja, hogy nem. Itt az újabb logikai bukfenc. És mert a játék mondja, hogy logikusnak kéne gondolkodjam. Azt teszem, de a játék rohadtul nem logikus. Ah, got. Na ezt most nagyon nem értem, hogy ez itt akkor, ezt itt... Mert itt fönn... Igen... Lehetséges volna, hogy a ventilátort meg kell állítsam? Oda kéne... Mint az egész létesülmény csapdában állna, például ez a ventilátor szempillantás oldalán bármiféle, le tudnám állítani? Hát ez egy nagyon jó kérdés. Ez egy rendkívül jó kérdés amúgy. Nem. Az csak fegyverként lehet. Hát én nem tudom. Nyomtam egy mentést. Nem értem, hogy miért van... Mit működt? Tudjuk, hogy mit működtet, de épp ezt nem értem. Ott van egy olyan rács. De ott nem tudunk tovább menni. Mert a rácsot még az erővágóval sem tudom szétszedni. És a hordókat pedig ide föl... Nem tudom ide fölhozni. Azt hiszem. Szerintem. Bár... Habár... Megpróbálhatjuk. Ez túl pici. Oké. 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 Értem. Szerintem picit lóló lett. De ki tudja mióta van itt lent. Oké.
Miért is működne valami? Finomító második ajtaja nem működik. Nem mondod? Ojaj! Ojaj! Jó. A piros cuccat kell rárakni a szalagra, amit... Oké. Na basszus, ezt másik irányba szállítottam, azt a piros... Most már tudjuk, hogy mi az. Az egy motor elvileg. Tehát... Ez. Nekem így is jó. Igen, mert amikor valamit cipelünk, akkor sokkal lassabban tud menni, és a szalag gyorsabban megy, mint ahogy tudnék úgy haladni. Na, dobd le azt a motort. Szarrá fog törni, mielőtt beüzemelem, de nem baj. Ez az. Ó, bírja ez a strapát. Így, így. Megy ez. De számomra még mindig hihetetlen, hogy ott van az izé... Az a rács, és nálunk egy erővágó, és azt mondja, hogy nem logikus. Hát miért ne lenne az? Na mindegy. De most már tudom, hogy miért mondta azt, igen. Fontos, 100 megtöltési útmutató. Hú, a textúra többi része már túl alacsony felbontású, de azt ki lehet venni, hogy a többi nincs lefordítva. Igen, a többi már angol nyelv. Csak ami jól olvasható, azt fordították le. Na. Lássuk, mi van erre. Hüha. Ezekben a típusú feladványokban is béna voltam, ugye Tomb Raiderben is volt ilyen feladvány. És most jelezte is a játék, hogy tovább jutottam a sztoriban. Na várjál, hol nem jön gőz? Ott azon nem jön gőz? Vagy hogy van ez? De, ott is jön gőz. Na várjál, most melyiken nem jön gőz? Nem. Aj. Ott kell végigmenni azon a soron, a harmadik soron. Ugye? Így. Nem baj, el van mentve. Hűha. Ebben én nagyon béna vagyok. Nem olyan egyértelmű a pattern, tehát a minta, hogy hogyan...
Egy, kettő, három, négy. Ez itt négyet füstöl. Kettő, három, négy. Basszus. Egy, kettő, három, négy. Hé? Ezt a pattern, nekem ez nagyon magas. Ott. Pedig így volt. Ott nem. Egyet ott megvárunk. Utána át oda. Pedig elvileg... Tehát egy, kettő, három, négy, egyet itt megvárunk. Hé? Ezt azt én nem vágom. De nem így volt. Ezt nagyon túlbonyolították. Én ezt nem tudom követni. Miért nem kapunk egy dobozt, ami... nem mindegy. Szóval majd csak megtalálom az útvonalat. Főleg, hogyha nem lennék ilyen türelmetlen. Oda. Most nem értem. Na basszus. Jó van. A 10 év múlva talán sikerül, jó? Előttem lévő nem jött ki gőz, ugye? Akarom mondani, ilyen. Sikerült. Hú!
Jó, és el is mentem itt, jó. Uj, uj, uj. Természetesen zárva van. Egy kemény menet volt. Jó kis ügyességi puzzle feladvány. Ó. Oh. Ez a shortcut, ugye most visszajutunk. Hova jutunk? Á, 12-es járat, á, most ez szabaddá vált. Oké. Értem. Teljesen ezáltal erre nem jutok ki, talán sosem jutok ki. Jaj, ez a negativitás mindig, jaj, hát... Egy csille és a sínrendszer az érszállításához, ha jól tudom, a mai napig ilyet használnak. Hát én nem tudom. Ezek a láncok tartják a helyén a kocsit. Tényleg? Jó, akkor a következő részben meglátjuk, hogy az erővágó ezekkel a láncokkal elbír-e. Na. Úgyhogy... Hát köszi szépen a figyelmet, ez volt mára. Voltak ügyességi puzzle feladványok. Ha még nem is mindig logikus volt, de sikerrel vettük az akadályokat, és akkor innen fogjuk folytatni a Penumbrát. Na, ha tetszett, nyomj egy lájkot, köszönöm a figyelmet, szavaztok!